Megvádolta Ukrajnát az orosz nemzetbiztonsági tanács egyik tagja azzal, hogy ők álltak a brutális terrortámadás mögött. Köszönök minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet, és én Szabó József vagyok. Vendégünk a témában Kiss Benedek József, egyetemi tanár, az MTA doktora. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, tiszteltek, köszöntöm a kedves hallgatókat! Mielőtt magára a kijelentésre rátérnénk, az első kérdésem az lenne. Azt lehetett tudni, hogy Amerika előre tudta a terrortámadást, és figyelmeztette is Oroszországot. Mit jelenthet egy ilyen figyelmeztetést? Milyen infókat tudhatott Amerika, és milyen infókat adhatott át Oroszországnak? Természetes dolog, hogy a nemzetbiztonsági szolgálatok, van, aki azt mondja, hogy titkosszolgálat, teljesen részletkérdés, között nagyon szoros nemzetközi együttműködés van, de ez politika függő. Tehát vannak országok, amelyek esetében szinte minden információt kicserélnek, ezeknek a száma nem nagy, ez bilaterális együttműködés jelent, mert a másik a multilaterális, tehát a nemzetközi szervezeteken keresztül. Na most átadják azokat az információkat, amely a terrorizmussal kapcsolatos, még abban az esetben is, ha nincs jó viszony a két ország között, tehát politikai nézeteltérések vannak, viszont hogyha arra az országra vonatkozik egy terrorizmussal kapcsolatos információ, akit éppen össze tudnak szedni, akivel kapcsolatban össze tudnak szedni valami információt, akkor ebben az esetben átadják. Tehát így kerül sor egy Amerikai Egyesült Államok, illetve a Oroszországi Föderáció között információ cserére. Na most mit jelent ez tartalmilag? Tartalmilag azt jelenti, hogy amit tudnak, azt átadják, de ez általában úgy foglalható össze, hogy nem minden információt osztanak meg, még ezen a területen sem. Nem beszélve arról, hogy a terrorizmus esetében azt lehet mondani, hogy azért részletes információval, különösen egy támadásra kapcsolatban nem igen rendelkeznek. Tehát nyilván amit fontosnak tartanak, azt átadnak. Na most ebben az esetben az amerikaiak figyelmeztették az oroszországi szolgálatokat, egész konkrétan az FSB-t azzal kapcsolatban, hogy itt előkészületben van merénylet, iszlamista indítású, és érint olyan helyeket, ahol tömegrendezvények vannak. Például koncerteket. Na most ezt nem mondták meg, hogy ez most melyik városban, hány órakor, nyilván ezt nem tudják. De figyelik az összes média lehetőséget, vagy a kommunikációnak minden változatát, amelyet a terrorszervezetek folytatnak egymás között, és ezt megosztják ebben az esetben. Tehát nem lehet azt mondani az Oroszországi Föderáció részéről, hogy ők nem kaptak információt. Az egy más kérdés, hogy nem hiszik el. Ilyen már az oroszoknál sokszor előfordul. Én példaként szoktam mondani, a második világháború esetét, azóta sem sok minden változott, ami a hitelességét és a szavahihetőségét illeti. Zorge hányszor figyelmeztette őket, meg több olyan hírszerző, hogy háborút indítanak fasiszta Németország részéről a Szovjetunió ellen. Nem hitték el, sőt, még a saját embereiknek se hittek, úgyhogy ettől kezdve nyilván az adott ország felelőssége az, hogy mennyire veszik komolyan az adott információt. Ebben az esetben, ami most történt, úgy tűnik, hogy nem vették komolyan, mert nem volt felkészülés, vagy összekevertek dolgokat, mert ugye tudjuk, hogy zsinagóga ellen korábban indítottak támadást, elhárították, bőségesen volt ott rendőr, és ennek ellenére nem sikerült a támadást kivitelezni az illetőknek, felszámolták a csoportot, aztán következett egy másik ez ellen a koncert ellen, illetve az ott lévő nézőközönség ellen. Hát valószínű, hogy itt azért elég sok hibát követtek el orosz részről. Mennyire lehet azt állítani, hogy a háború miatt megromlott a két ország közötti kapcsolat, és ez is eredménye lehet annak, hogy nem vették komolyan ezt a előrejelzést? Erről szó lehet, vagy igazából csak arról van szó, hogy tényleg nincs meg a bizalom a két ország között? Szerintem a háborúról is szó lehet, hát hiszen a háború miatt azért kemény ellentétek vannak az Oroszország és az Egyesült Államok között, tehát nyilván ez nagyon közrejátszik. Talán egyedüli terület a terrorizmus ellenes küzdelemben van információcsere. A többi az nem működik, pedig azért volna bőven mondjuk az atomeszközök proliferáció témakörben, a szervezetbűnözés témakörben, bár ott is lehet, hogy ha a két országot érinti, akkor azért van információcsere, de a háború következtében a bizalom megszűnt, vagy legalábbis nagyon lecsökkent, illetve azokat a nemzetközileg elfogadott különböző szabályzókat,
amiket a hidegháború idején kezdtek el kidolgozni, a bizalomerősítő intézkedések közé tartoznak ezek, mondjuk például a CFA szerződés, hát ezeket fölmondták kölcsönösen, és ezek már nem működnek. Tehát nyilvánvaló, hogy ha nem működnek, akkor a biztonság is romlott, és ezt sajnos tapasztalni lehet, ami azt jelenti, hogy ha véget ér ez a háború, akkor újjá kell építeni ezeket a kapcsolatokat. Remélem, hogy ebbe az irányba fog menni a világ, és nem egy világégés irányába. Egy kicsit az egyszerű ember oldalára lehozva a dolgokat. Mit tehet egy ilyen civil ember, amikor értesül például akár a hírekből arról, hogy Amerika jelezte, hogy terrortámadás lehet? Ilyenkor mit tehetnek az orosz átlagemberek? Hogy nem mennek koncertekre? Szóval én úgy gondolom, hogy nem lehet azért leállítani a mindennapokat. Mit tehet egy átlagember? Szerintem nem tudnak erről, hát ezeket nem szokták nyilvánosságra hozni. Egyébként az ilyen jellegű kapcsolatok és információcserék minősített kategóriába tartoznak, és nem fogják beírni a sajtóba, hogy itt tulajdonképpen az Amerikai Egyesült Államok, vagy bárki más milyen információt adott. Ez a titkosszolgálatok közötti együttműködésnek a speciális területe. Szerintem az orosz emberek erről semmit nem tudtak. Ha tudtak volna, akkor nem mentek volna oda, de hát mi is tudjuk azt, hogy ezeket az információkat, egyáltalán a tényét, azt a terrortámadás után közölték, és nem előre mondták meg. Visszatérve a háborús kapcsolatokra, látjuk azt, hogy az orosz vezetés próbálja háborús célokra is felhasználni ezt a terrortámadást. Azt állítják, vagy azt úgy próbálja bemutatni a terrortámadást, hogy az ukránok, vagy akár a nyugat is benne lehetett a dologba. Mekkora valóságtartalma lehet az ilyen kijelentéseknek? Hát majd ezt ki fogják deríteni. A nyomozás ebben az irányban folyik, tehát az oroszok nagyon szeretnének olyan konkrét szálat találni, amelynek felhasználásával tudják bizonyítani, hogy Ukrajna benne van. Na most az én értékelésem szerint ez úgy történhetett, vagy történhet, meg általában így szokott lenni. Ugye a titkosszolgálatoknak 3 feladata van: a hírszerzés, az elhárítás és a különleges művelet. Ez az egész a különleges műveletek kategóriába tartozik, tehát nyilván ezt igen nagy titokban tartják, és úgy próbálják az egészet összeállítani rendkívül konspiratív módon, hogy ne lehessen visszavezetni arra a titkosszolgálatra, aki mondjuk részt vett a szervezésben. Én ezzel nem azt mondtam, hogy ezt a ukrán titkosszolgálat hajtotta végre, mármint a merényletet, de a szervezésben részt vehettek, és ettől kezdve el lehet mondani, hogy benne vannak. Most ezt próbálják az oroszok esetleg konkrétizálni, nem egy könnyű feladat, tehát én úgy gondolom, hogy ez még egy ideig eltart, próbálnak minden szálat megvizsgálni, de az ukránokról se lehet azt mondani, hogy tapasztalatlanok, és ezen a területen azért elég jó szervezőkészséggel rendelkeznek. Ugyanakkor rendkívül gyanúsnak tartom azt, hogy az oroszok, nálunk ezt kevésbé reklámozták, de támadást hajtottak végre a ukrán katonai hírszerzés objektumai ellen, nem egy ellen, hanem több ellen, sőt fedett objektumok ellen is, a terrormerénylet után. Na most gondolom, ez nem teljesen véletlen volt. Tehát amikor már egymást titkosszolgálati szinten is katonailag támadják, akkor emögött valaminek kell lenni. Én feltételezem, nem tudom, feltételezem azt, hogy esetleg ez a támadás ennek tulajdonítható, meggyengítsék az ukrán külső hírszerzést, akik ugye kapcsolatot tartanak különböző szervezetekkel, beleértve akár terrorszervezetet, vagy az irányító különböző állami intézményeket, tehát nem szabad elfelejteni, hogy vannak állami tényezők, és vannak nem állami tényezők. Hát nyilván egy háborús helyzetben egy kicsit másképp jelentkezik, azokkal is kapcsolatot tartanak, vagy tarthatnak, áttételes módon szeretném hangsúlyozni, tehát több áttételen keresztül, akiket föl tudnak használni arra a célra, ami éppen az aktuális feladat. És mostanában azért azt látjuk, hogy orosz részről is, és ukrán részről is azt tapasztalható, hogy hát elég komoly mélységi támadásokat hajtanak végre. Látjuk például, hogy az ukránok rendületesen támadják az olajlétesítményeket, az olajfinomítókat, 14%-át már elpusztították, ami azért nagyon fájdalmas Putyin számára. Ugyanakkor látjuk, hogy a nyugat számára is, mert ugye Biden is jelezte, hogy lehetőleg ezeket ne nagyon zavarják, mert ez felviszi az üzemanyag árát, ami neki se jó, mondjuk egy választási kampányban. Tehát itt ilyenkor nyilván a nemzeti érdekeket veszik figyelembe, és nem az, hogy egy másik ország mit mond, viszont hát ehhez tényleg professzionális, jó
képesség, készség kell. Ha pedig a felhasznált szervezetet nézzük, tehát akik végrehajtották az akciót, az iszlám állam Korasán nevű részlege, az nem kifejezetten szereti a Szovjetuniót. Ugye emlékszünk az Afganisztán megtámadására, emlékszünk arra, hogy az oroszok milyen iszlámellenes műveleteket hajtottak végre Szíriába, és hát nyilván ez némi mosszú jár, arról nem is akarok mondani semmit, hogy ugye Gázában mi történik, és ebben azért benne vannak különböző szervezetek, bár az oroszoknál azt lehet mondani, hogy ez nem kifejezetten logikus, hiszen a Putyin elnök fogadta a Hamasz vezetőit. Tehát ez pont ellenérv. De ezek az ellenérvek, mert ebben az esetben el lehet fedni a tevékenységet, és azt lehet mondani, hogy hát ebben semmi logika nincsen, hogy pontosan egy iszlám indítatású, vagy vallási indítatású szervezet hajt végre merényletet. Itt érvek és ellenérvek összecsapnak, várjuk a bizonyítékokat. Konkrét bizonyítékot eddig én még nem láttam. Lehet, hogy van az oroszok kezébe, de nem hozzák nyilvánosságra. És nem vagyok abban biztos, hogy meg fogja tudni a világ azt, hogy most ebben Ukrajnának konkrét szerepe van. Bár ha találnak olyan szállat az oroszok, akkor nyilván ezzel kérkedni fognak, és el fogják mondani, hogy erről van szó. Hát a nyugat részéről meg egyértelműen mondják a radikális szervezeteket, tehát Ukrajnát mindenképpen kihagyják, ez meg megint magától értetődik, mert nyilván akik támogatnak ők is, azok nem kerülnek látókörbe ilyen esetben. Mik lennek azok a bizonyítékok, amiket így objektíven is el lehet fogadni? Szóval mi lenne az, hogyha az FSB mit tudna úgy megmutatni, hogy itt a nyugati szakértők, vagy legalábbis akik megpróbálnak objektívak lenni? Az összeköttetésből, az ilyen műveletek szervezésében, meg egyáltalán a hírszerző műveletek szervezésében és végrehajtásában a legkényesebb téma az összeköttetés. Az az, amit lehet észlelni. És manapság ugye azt lehet látni, hogy iszonyatos nagy intenzitással használják a internetet. Interneten vannak olyan programok, amelyek titkosak, tehát nem lehet megfejteni. Hát van, aki meg tudja fejteni, de ha meg tudják fejteni, ezt nyilván nem hozzák a szélesebb közönség tudomására. Tehát ezek szintén titkosak, sőt, ez a legmagasabban védett információ, hogy mi az, amit meg tudnak fejteni, és információhoz jutnak. De ez egy nagyon lényeges kérdés, hogy nem lehet tudni azt, hogy a megbízó és a végrehajtó között milyen kapcsolat van. Ma már ugye ebben a témában és eleve a radikalizáció folyamatában legnagyobb szerepet az internet játszik. Hát butaság lenne ezt nem kihasználni. Régen voltak olyanok, hogy kiképző táborok, ott az emberek megismerték egymást személyesen, ma nem. Nem erről szól a történet, ne tudja meg, hogy ki a megbízó, éppen ezért van meglehetősen nehéz feladata az FSB-nek kideríteni azt, hogy vajon kik és hogyan vettek részt ebben a műveletben. És gondolom, hogyha van olyan állam, és én itt az Egyesült Államokra gondolok, akinek hatalmas képességei vannak ezen a területen, a különböző radikális szervezetek figyelésében, internetes figyelésében, akkor ezt hát nem biztos, hogy közé teszik. Milyen háborús eszkalációt vonhat maga után ez az eset? Hát a háborús eszkaláció alatt már látjuk az eredményt, tehát folyik a támadás. Egyébként is folyik, de mélységi célok ellen és kritikus infrastruktúrák ellen láttuk azokat a csapásokat, amiket az utóbbi időben az oroszok mértek, és ebbe felhasználják a légierőt. Tudni, Ukrajnának a légvédelme meglehetősen gyenge. Ennek következtében azt látjuk, hogy szinte minden nap elmondják, hogy légvédelem, kérünk eszközöket, kérünk repülőgépeket, kérünk lokátorokat, radarokat, kérünk olyan rakétákat, amivel meg tudjuk akadályozni az orosz támadást. Az oroszok meg tisztában vannak azzal, hogy itt különböző lehetőségek vannak ukrán mélységi területre történő behatolásra, ezért vidáman élnek ezzel a lehetőséggel, legyen az drón, legyen az rakéta, vagy legyen az bármilyen eszköz, amivel beljebb tudnak menni. Hát láttuk azt a kétségbeesett segítségkérést az ukránoktól, hogy adjanak számukra a Patriot ütegeket, amit hát egyelőre
Ukrajna vonatkozásában, ha ránézünk a térképre, látjuk, hogy hatalmas területről van szó. Azért annyi Patriot rakita a világon nincsen, ha mindenünnen kivonnák és átadnák Ukrajnának, sem tudnák az egész országot megvédeni. Nyilván itt nagyon ügyesen el kell osztani, hogy hová teszik. Oroszok pont azt tesztelik, hogy vajon hová teszik, és ahová teszik, ott nyilván nem hajtanak végre csapást, ahol viszont nincs, ott igen. Tehát látszik az, hogy ezen a területen már, ami a légvédelmet illeti, Ukrajna meggyengült, ezért az oroszok vidáman és bátran próbálkoznak támadásokkal, sikeres támadásokkal az ország mélységében is. A fehér orosz elnök a héten megtekintett egy harckocsizó zászlóaljt a litván határ közelében, és ő arra adott utasítást, hogy a bármilyen provokációra erővel kell válaszolni. Ezt értelmezhetjük úgy is, hogy a fehér orosz elnök tart egyfajta nyugati beavatkozástól az ő területein. Egyáltalán mennyire kell komolyan venni ezeket a mondatokat tőle? Semennyire, én szerintem a propagandának része, mert hogy egy zászlóját megerősítenek egy századdal, abból még van nagyon nagy védelem nem lesz. Tehát az azt jelenti, hogy egy harckocsi zászlóhoz vagy még egy harckocsi századot telepítenek, vagy egy gépesített lövés alakulathoz egy megerősített századot tesznek, ez nem sok. Tehát az azt jelenti, hogy 10-15 harckocsival megerősítik az zászlóját, azzal még azért nem lehet háborút nyerni. Tehát itt arról van szó, hogy egyrészt a lakosságot megnyugtassák, másrészt az oroszok felé bizonyítsák azt, hogy azért mi is ott vagyunk mellettetek, és ha kell, akkor segítünk. De mondjuk ez nagy komoly elrettentés nem jelent. Tehát én úgy gondolom, hogy ezt olyan nagyon komolyan nem kell venni, és komoly mérték olyan katonai erőnek nem számít, amivel komolyan lehet számolni. Az ukrán vezetés sokszor beszél arról, hogy nem kapnak nyugatról elég fegyvert. Mit tehet Ukrajna? Hogyan tudja pótolni ezt a hiányzó fegyvermennyiséget? Ez egy igen lényeges kérdés, mert hát Charkov környékén ugye nagyon komoly hadipar volt mindig is, de már a Szovjetunió idején is. Itt haditengerészeti eszközöket is gyártottak, rakétákat is gyártottak, drónokat gyártanak, átálltak a dróngyártásra, meg főleg az ezzel folytatott kísérletekre, amelynek az a célja, hogy megakadályozzák azt, hogy az irányító rendszer korrekt módon működjön, tehát megzavarják a drónok irányítását, és nem oda megy, nem ott hajt végre csapást, ahol szeretnék, hanem éppen nincs szerencsék, akkor visszamegy a feladóhoz. Tehát itt azért most már az ukránok ezt világosan látják, hogy azért minden támogatást nyugatról nem kapnak meg, bár ugye az Egyesült Államok részéről ígéret van, de konkrét megvalósítás az a korábbi időszakhoz képest lényegesen kisebb. Nyugat-európaiaknál is fogyóban van a készlet, tehát sok lehetőség nincsen. Látszik a Borrellnak a különböző felszólításaiból, illetve a NATO főtitkár részéről is elhangzott kérés, hogy intenzívebben folytassák a hadipari eszközök előállítását, de hát ez nem egyik percről a másikra megy. Tehát egy hadi eszköz előállításához azért idő kell itt. Először is rendelkezni kell tervekkel, rendelkezni kell alapanyagokkal, részle kell hozni az együttműködést a különböző hadipari vállalatok között, tehát ez nem egy könnyű dolog. Na, a szászlónak is egy a vége. Az ukránok arra jöttek rá, hogy egy a megoldás, saját maguknak kell valamit tenni. Feltételezem, hogy ehhez kapnak anyagi támogatást, tehát folynak a kísérletek, és azt lehet látni, és el kell ismerni az ukránoknak azt a képességét, hogy az innováció területén nagyon jól állnak. Tehát mindig is jól álltak, jó sok ügyes mérnökük van, tehát ki tudnak találni olyan megoldásokat, amelyel meglepetést tudnak okozni az orosz oldalon. Erről szól a történet, és ennek érdekében olyan eszközöket próbálnak módosított formában forgalomba hozni, akár régi eszközöket is, amelyeknek a segítségével eredményt tudnak elérni. Én úgy látom, hogy ez azért most egy nagyon fontos kérdés lett Ukrajnában, és hát értelemszerűen ennek hatása van a háború. Utolsó kérdésem pedig egy kicsit Afrikára lenne kitekintés. Megjelent egy olyan hír, miszerint Közép-Afrikai Köztársaságban az oroszok egy jövőbeli orosz katonai bázist terveznek, amivel együttműködnek ugye a Közép-Afrikai Köztársaságban. Ez mennyire erősíteni meg Oroszország helyzetét Afrikában? Nagyon.
Tehát a történet arról szól, hogy Oroszország visszapróbálja szerezni azokat a képességeket, ami annak idején a Szovjetuniónak volt, és ezt pontosan tudjuk, hogy a Szovjetuniónak az afrikai országok irányában nagyon komoly fegyverszállítása volt. A fegyverszállítás mellett pedig hát támogatták a rendszert politikailag, akár katonai erőkkel, különleges erőkkel, lásd a Wagner csoportot, amit most már Oroszország is nagyon nagy intenzitással alkalmazott, ezek szintén működnek, tehát őnekik a céljuk a pozíciószerzés. Kivel szembe? Kína, aki ott van gazdaságilag, katonailag nem mondanám, kevés helyen néhány haditengerészeti bázist bérelnek, de ott van az Egyesült Államok is, és szeretnék megelőzni ezt az egész Egyesült Államok által indított különböző akciókat, mert az Egyesült Államok Afrika területén annyira nem érdekelt, aztán lehet, hogy ez fog változni a jövőben. Én úgy látom, hogy az orosz részvétel az egész afrikai kontinensen erősödik, ugyanakkor azt is lehet érzékeltetni, hogy háború ide, háború oda, az oroszok az afrikai országokkal kötött hadipari szerződés tekintetében abszolút teljesítik azt, amit vállaltak egy szerződésben. Tehát még akkor is, ha nincs elegendő eszköz, akár elvonnak távol-keleti részekről, és azt lehet tapasztalni, hogy azért nem csak egy, hanem több országban ott vannak. Hát nézzük meg például Líbiát, tehát Közép-Afrikai Köztársaságot. Több helyen vannak, sok országban vannak jelen, és ezt a jelenlétet próbálják fokozni, próbálják erősíteni. Kisbenetek Józsefnek köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm szépen én is.